Sziasztok, Runa barátok! Szeretettel köszöntelek benneteket kedden, Mars napján. Először is a tegnapi videóhoz szeretnék egy pillanatra visszatérni. Annyira meglepett, hogy üres runát húztam a tegnapi napon is, ugyanúgy, mint tegnap előtt este, hogy elfelejtettem a föliratot elhúzni a fejemről, így tegnap föliratos fejed láthattatok. De a mai napra térve, a mai napon vár rám egy hosszú utazás, megyek ki Münchenbe, megnézem, hogy vannak a germánok a rúnáikkal, és a mai napra húztam egy olyan rúnát, a Jére rúnát, ami én úgy gondolom az én sorsom, az én életutamnak a rúnája, ugyanis a keresztnevem ebben a betűvel kezdődik. Ahogy beszéltünk is róla, a rúnák mindig maguk mögött hordoznak egy csomó érdekességet, egy csomó információt, többek között a számokat, többek között a betűket, de van mindegyik runához kapcsolódó virág, van kristály, van fa, úgyhogy erről majd beszélünk a tanfolyam során, amire már csak egy hetet kell várni. Ma úgy ébredtem föl, hogy de jó, egy hét múlva ott leszek veletek és találkozunk, és át tudok adni egy csomó olyan tudást, ami tovább segít benneteket a saját lelki utatokon. Addig is szép napot kívánok nektek, nekem jó utat, találkozunk, sziasztok!